Oké, indítom. Köszönjük egy Elnézést kérem dolgokat, és nem tudok dolgokat adni a akcióhoz. Rosszra szült, várom talán. Akkor Armando Nemetsekkel is Frederico Markossal állom meg a bevetések. Holnap reggel a raktárnál a tudományszállítmány értékésekor tartom. Remélem Armando egy sikeresen betölt a rendszerükbe és tudnéket fedezni. Reis, látsz valamit? Minden rendben, nem láttak meg titeket. Viszont a közeltekben épp Gary Johnny barátunk beszél a konkurens család fejével. Fredo Ácsa, figyeljétek őket. Lapulnák papuskám, mert még észrevesznek. A világon kétfelől lehet menni. A Pál utcai kapon keresztül, de azt mondjam, hogy végig. Vagy a Mária utcai dohányszállító és alkoholtároló között, de csak osol. Ha kikapcsolom a kamerákat látom. Nem, ez nem olyan módszerű. Szemből támadunk, testből. Ha ellenállnak, mind meghalnak. Ha nem, akkor csak párat. De kell az a plac, értetted? Igen! Indulás! kurva jó. Johnny ezt bevállalott. Itt jártunk, Pál utcaiak. Ezek mindent hallottak. Utánuk! Szegény. Nem fogsz szavítani. Folytoljunk, és itt kell mennem. Pedig hallgatok, az úgy kell menni. Oppan Gangnam Style. Már vártam. Szia! Úgyse vársz, késés! És Bárga úr, egyességet miért a bűnlasz? Sohasem lesz a képben. Vártam, hogy gyerek vagy, de remélem a te ügyedben okos is. Mondd, mit tudsz? Semmit sem mondok. Majd meglátjuk, de ezt te már nem éred meg. Kicsit hangol! Elkéstünk, de meghosszultunk testvérünk. A családunk örökké emlékezik